Itt van a tesóm, meg én. Meg itt Jobban mondva te a húgom vagy, szóval. Igen. Meg itt a Loki. Meg itt a tesóm. De azért nem utasd a szobát. Jó. Éppen most szerettünk volna nektek valamit mondani, hogy keressétek fel Bangó Jászmint, és iratkozzatok fel, meg ilyen lájkoljátok. Most figyeljetek, srácok, mondom a teljes, amit be kell írnotok, srácok, hogy feliratkozhassatok erre a csatornára. És nagyon jó. Kukac ANNONYMOSMRS 4-3-8-9. Remélem jól megjegyeztétek, mert többet nem mondom el. Ja, és még egy csatornára fel kéne iratkozni. Lilla Hajnalka Radics. Kukac, Lilla, Hajnalka, Radics. Ja, hát igazából így személyesen megmutathatom a videót, ha szeretnétek. Nézzétek. Van egyszer egy ilyenünk. Éppen itt Halloween is minkeztünk. Amúgy szerintem tök jók. Ez az ennyi elég. Na, hogy térjünk a szóhoz. Ja. Ha akartok venni ilyen karkötőt, vagyis nem karkötő, ilyen telefonra rakható, minden színbe csinálunk, meg ilyen dobozokat. Meg tudok csinálni nektek ilyen rendelést, igazából. Meg tud nektek ilyen, ez nem igaz, Handtrixos. ez egy ilyen handtrixos, ilyen nyomókás leves. Squishy ramen. Squishy, ugye? És szerintem, ha kértek, nyugodtan megvehetitek, mindjárt megkérdezem az árat. Attól függ. Van igazából, mindjárt megmutatom a kitöltőlapunkat. Ja, és megmutatom, hogy mit kaptam tőle. És ugye ne haragudjatok, de én ezt ingyen kaptam, mert ugye Na, szóval ilyen amúgy a tetőházi. Hát gyöngyök, amit megjöntött, és hát ebbe tárol. Ezt kapott ilyen színes ragasztószállagot. Squishy. készülöm a squishy-ket. Kapott egy ilyet. Peti, Na, kaptam egy ilyen kis pizzát, ami nagyon cuki. Egy ilyen nyomókás zsebkendőt. ez csak egy zsebkendő. Ja. Egy kuromit. Egy ilyet. Egy ilyen hamburgerhús vagy palacsinta. Hallod? Ez sárga vagy narancssárga. Egy pusicicát, és egy olyan nagy kedvenc, ami most nagyon nagy fanság, a Labubu. Tudom, kicsit béna, de első Labubu volt. Egy ilyet. És kaptam egy ilyen kis ceruzát is. Ami fog tollként. Kapott egy ilyen Hello Kitty-s valamit. Karkötőt. Kaptam egy ilyen Squishy-t. Konkrétan egy ilyen squishy. ceruzára rakható. Hallod? Olyan hadarsz. Na, kapott egy ilyen kapibarát. Egy gyerek Harry kapott. Potteres matricát. Még több kapibara. Azaz És ez a legjobb. a Lindbergünk. Ez házi készítésű. Várjál, Na, és mindjárt megmutatjuk, csak hogy mutassa meg a többit. Na, és hát szinte ennyi lenne, meg egyébként csomagoló eszközként amúgy ezt használok. De várjál. Mindegy, és itt van a kitöltő listánk. És majd Lehet alá venni kell írni. mindent is. Igen. És nézzétek, most mutatom, hogy mi van a tokkabokkában. Ugye ebbe. Kaptam egy ilyen kis cuki telefont, ami nagyon cuki. Tudom, hogy úgy beszélek, mint Messi, de mindegy. Ja, bocsánat, észreljük, csak tesóm verekszik a macskával. Amit én most elvettem. Meg kaptam egy ilyen tokkabokkás jel, de ti többet kaptok. Egy ilyen titok csomag. Amit még nem bontott ki. Mert mondtam, hogy ezt itt nem bonthatja ki, mivel nem együtt lakunk, csak Mi
Mindjárt Rokon látogatás. Vagyis hát... most jön az ősz. egy ilyen karakter, hogy mondjam már neked. Mindegy. Egy ilyen cica, ugye mert ilyen. Bocsi, hogy úgy beszélek, mint Nesi, Az meg ki. meg egy youtuber. Egy ilyen kis cukitáska, meg egy ilyen cica hordozó, vagy mi. Na. És ezeket most ne. Ja, bocsi, most megint a háttér zajok miatt. Mert a kisöcsikénk szeret játszani. 2 évesen még azért megérthető. És ugye ezek azért vannak kiixelve, mert hogy tudjátok, hogy Miket rendelt? amúgy kaját is rendeltem. A kaja az az édesség volt, amit itt kaptál Halloween-i Ja. cukorka. Ilyen, Álljál le. van ilyen Kaptál foodot. kaja. Food per STB. Ne úgy mondjad, már hát nem értik. Maximum fordítoztak. De amúgy kaja, meg stb. Azaz dolgok. Order, azaz rendelés, alá van írva kicsiben. Secret Surprise Box, azaz titkos csomagolás, azaz nem tudod, hogy még mit rakok bele. Terian Stuff, azaz terian cocok. Makeup, azaz smink. Squishy, stickers. Stickers, az a Megvertek egy barát. matrica, mintás ragasztószallag, hát végül is csak mindegy szóval. Valamit szeretnénk nektek, srácok, mondani. Hogy egyébként Nem, Lili. Hát anya mondta, hogy ezt mondja. Anya azt mondta, hogy tőlem vettek majd karkötőket, meg ugye tudjátok, akik mindenfélét árulnak, el tudjátok érni Vinted-en, meg le is jöhettek személyesen, meg fel is vihetjük. Oké? Ja, és a csomagot kértek. Várj, add egy kicsit. Ja, és a feliratkozóknak sorsolunk 30 darab ilyen Sunny Angel-t. De csak aki feliratkozik. De nem csak egy feliratkozás kell, vagy Igen. 1 milliónak kell összegyűjteni. Amúgy 8 perccel élőzünk. Nem baj. Ez normális? Nézzétek! Szia, Isti! Szia! Itt a crushod. Crushom. Tudod, az áron. Ja, meg ingyen tollakat is kaphatok, de csak az, aki feliratkozik. Nézzétek, mennyi van neki. Hát van egy... Bocsika! Csak kicsit ügyetlen vagyok. Így. Ja, és ugyebár Jászmin mondta ezt a dolgot. Hát is halljátok? nem csak olyan piciket lehet venni, hanem ilyen nagyokat is. Na, és amúgy tudom gördeszkezni is. Igen. Mindjárt mutatom. Közben az öcsénk így hengeli a macskát. És nézzétek, én meg tudok is vele menni. Csak egyszer, amikor elsőre próbáltam ki, akkor tudjátok, mi történt? Hát taknyak. Igen. Taknyak. Na, lefele menni. Halljátok, ha akartok egy ilyen, meg, ha akarjátok, egy titkos, igazából ingyen ajándék is jár hozzá. ha sokat ilyen rendeltek, max 10 darabnak kell meglennie, és kaptok 2 titkos csomagot. Ugye? Na, de elköszönünk, hogy nem tudom. Várjál, még egy kicsit. Srácok, ugye nem hallasz semmit?
Jó, srácok, ha nem iratkoztok fel, úgyis tudjátok, hogy ha visszük a csomagot, akkor tudjuk majd, hogy hol laktok. Hallottam. Szóval egyébként elfelejtettük, hogy amúgy aki nagy tokaboka vagy Roblox fan, akkor tudunk csinálni ilyen gamebookot, mert például én most csináltam egy ilyen tokaboka féleséges, koniszonos gamebookot. Add már oda. Hadd mutassam már meg a feliratkozóknak. Jól van, hát várjál, még én se láttam. Hát pont azért. Majd nézed a videóban. Halljátok, ez nagyon jó. Igen, de nem mondjál semmit, mert a feliratkozóknak lesz csak parket. Ja, és csak a feliratkozóknak mutatjuk meg. Nem ám, most megmutatjuk, de... És amúgy igen, csak egy körmön van befestve a két kezemem. Szóval. Ja, és nekem volt műkörmöm, csak lejött. Amúgy a kövi videóban, most ahol be vagyunk öltözve az enyémbe, ott még meg volt a műkörmöm, de nézzétek. Nem utazd. Hát de mondtam, hogy most megmutatjuk. Part 2. Igen, és a part 2-t ki fogja nézni. Na, sziasztok! Majd megmutatjuk a part 2-ben. Ciao.